Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, aki jelenlétével osztozik velünk vallágási ünnepségünk mekit és örömteli pillanatában. Énekeljük el együtt a hímnuszt. Egyszerű, de általános igazság, hogy egyszer minden véget ér, akár akarjuk, akár nem. Ezt a napot ballagó társaim nevében is mondhatom, mindannyian vártuk. Amikor végre utoljára szól majd nekünk, és csak nekünk a csengő. Amikor büszkén vallhatjuk magunkat már majdnem középiskolásnak, igazán meg. Oh.
Virágborítja a kedves iskolát, téged köszönöm mosolyogva, mindenki nyúlva fel. Virágtenger borítja a tantermeket, itt marad árván a régi iskola, messzire tekintenek a könnyes szemek. Örömkönnyek kísérik a ballagó diákot, egy ajtó kinyílik, egy ajtó bezárul. Előre tekintve a szép jövődet látod. Ünneplő rokonok és jó barátok között, kilépve a jól ismert falak közül, lelkedbe meghitt nyugalom költözött. Hihetetlen már ballagó. Jó iskolám, búcsút mondok. Eltelt 8 év, itt most a vége. Új helyszín lép a helyére, de arra, amit itt tanultam, építetek rá biztosan. A tarisznyám most már tele, bátran indulok vele. Ez aztán az útra való, előkapni, megnyugtató. Alapjaim már megvannak, s jönnek rá majd a falak. Amint kész lesz az épület, megköszönni visszajövök. Addig is megígérhetem, iskolámat nem feladok. Menet közben is betérek, s lesz, hogy tanácsot is kérek, mert jól tudom, hogy kirátok, ezután is számíthatok. Köszönöm a sok hitet, biztatást, a sok jó szót, megfidót és megbocsájtót. Kívánom, hogy el ne fogjon, hanem inkább sokasodjon az erőtök és hitetek, melyek tovább segíthettek jóra vágyó gyerekeket. Hosszú hallgatásban árad szét a csend, bizonytalanságot és reményt jelent. Elindulunk immár, mindent itt hagyunk, hogy is mondhatnánk el, nincs elszavunk. Nem talál rá jobb szót, költőiskola, felnevelt, tanított ez az iskola. Most pedig, hogy látjuk, végleg elmegyünk, hátrahagyott évek, ballagnak felünk. Nézd a ott a téren, friss szellő legyint, a nagybetűs élet virán kacsint. Kacsintsunk hát vissza, ott van a helyünk, ám tudnunk kell mindig, honnan is jövünk. Bármilyen az ifjú lendület és erő, múltunkból csírázik, sépül a jövő. A fecske gólya útra kell, hogy más hazát találjon. Készülj te is az útra fel, időd lejártat álljon. Készülj, hív a messzeség. Indulj reménnyel, hittel. Az elhitott cél messze még, de majd eléred, hittel. A fecske gólya, mielőtt útra kell, vágyva néz szét. Menni kell, tudja, de előbb megigazítja fészkét. Hisz annyi minden fűzte őt e drága tájhoz nem lép. Ereszek, fák, tornyok, tetők, mennyi, ó, mennyi a nép. A fecske búcsút csírtál, s kelepel fenn a gólya, a magasban szél sűrítál, merre majd útját rója. De menni kell, mert az idő letelt, s búcsút int a táj is, szemetem forró könyvetel, de menni kell, ha fáj is. Ezzentük már mi is, tovább-tovább már úszak elnénk. Istenben egy jó iskolánk. Formálva ifjú elménk, ments már úgy voltál, menedék, melytem bezárt, de véd is. Szívünk így ver, nem ég, de el kell menni mégis. Ezernyi emléket idézik minden, kint bent, el nem felejtettel, még élsz. Köszönjük meg ma mindent, tudást, törődést, bíztatást, a szót, a tüske volt is, a dicséretet, szidást, szeretetet, szigort is. Most búcsúzzunk el, társaim, időnk végére jöttünk. A jövendő csapásain indult tétova léptünk. Mi vár majd rám? Siker? Kudarc? Ki tudja? De ne csüggedj! Ha bátor vagy, megedz a harc, a szemed a célra függesz. A fecske, a gólya szányba kap, hogy messze útra kéljen. A vágy nekünk is szárnyat ad erőt, hogy fölemeljen. Készülj! Hív! Vár a messzeség! Indulj reménnyel, hittel, az elhitott cél messze még, de majd eléred. Hidd el!
Emlékeztek még az első napra, amikor még ügyetlenül fogtuk a ceruzát? Hangosan és azonnal mondtuk, ha eszünkbe jutott valami. Amikor büszkék voltunk arra, hogy vége iskolások lettünk. Ki emlékszik már arra a kisfiúra, kislányra, aki könyvtelmaszatos arccal hajolt az írás füzet felé? Hogy talán most sikerült tökéletesre kanyarítani ezt az S betűt? Vagy az első biflázó szavainkra az olvasókönyv fölött? És az apró ujjakra, amelyek segítettek a számolásban. Tanítóink még mindig emlékeznek egy-egy történetre mindannyiunkkal. Köszönettel tartozunk nekik ma. Ők voltak azok, akik csodás varázslóként megtanították nekünk, hogyan lesz abból a sok pusza betűből szó és mondat. Hogyan tudjuk papírra varázsolni gondolatainkat. Hogyan értsük meg a matematika birodalmának bűvös nyelvét. Édesanyánként törölték könnyeinket, ha valami fájt. Korholtak, ha csintevésen kaptak, ragasztottak sok vérző térdet, és nem ismertek lehetetlen, ha némelyek nehezebben vették az akadályokat. 8 év tapasztalatával a hátunk mögött már tudjuk, mekkora ajándék számunkra az írásolvasás, a számolás tudománya, amelyet a tanító nénitől kaptunk életre szóló útra valóként. De kaptunk valami mást is. Azt a láthatatlan, de minden pillanatban érezhető szeretetet, gondoskodást, ami kisiskolásként körülölelt bennünket. Köszönjük ezt az alsós tanítónéniknek. A felsősök közé kerülve egy újabb mérföldkő várt ránk. Már nem voltunk kicsik, de még nagyok sem. Kerestük a hajunkat, a hangunkat, önmagunkat. Tanáraim türelemmel igyekeztek megértetni velünk, hogy a tanulás, a tudás a miénk.
ahogyan a betűkből, hangokból szavak, majd a szavakból mondatok lesznek, és válik mindez egységes és érthető szövegé össze. Úgy érik bennünk egészé mindaz az ismeret, amit 8 éven át ennek az iskolának a falai között sok-sok 45 percben kaptunk. Köszönjük felsős tanáraink munkáját, akik új utak, új tudások, új álmok felé terelgettek bennünket. Kitárták előttünk a világra néző ablakot, megmutatták a távlatokat, mind tudásban, mind tettekben. Szigorra, mégis javunkat akarva próbáltak a jövőre felkészíteni. Búcsúzunk Kalina Zoltánné intézményvezetőtől, aki minket éveken át a jóra intett, tanított svédet, hogyha kellett, így cseperedtünk szerető szíve mellett. Sokszor szigorú volt, de mindig tudtuk, hogy csak ő ember szeretne faragni belőlünk. Hálásak vagyunk felső tagozatos osztályfőnökeinek. Ők 5. osztályos korunktól legyengedték útunkat. Ígérjük, hogy a tőlük kapott útravalót a legjobb képességeink szerint kamatoztatni fogjuk. Búcsúzunk tanárainktól, azoktól, akik a mai napig terelgettek bennünket, hogy jó ember váljék belőlük. Köszönjük kitartó tanítói, nevelői munkájukat, köszönjük szeretetüket, türelmüket, önzetlenségüket. Köszönjük, hogy nem csinkevéseinkből, balépéseinkből ítéltek meg minket. Tisztelt vendégeink, kedves szülők, kedves ballagó 8-osok! Elérkezett a várva várt nap, a ballagásotok napja. Mégis most egy kissé megilletődve jöttetik. Fontos és jelentős esemény minden diák életében a ballagás. Az idáig vezető út nem volt könnyű, és bizonyára hosszúnak is tűnt. Tekintsük most át ezt a 8 évet. Talán ott van még bennetek annak az izgalomnak az emléke, amellyel beléptetek kis elsősként iskolán kapuján. Emlékeztek még, hogy mennyi igyekezetbe telt, hogy a betűket minél szebben le tudjátok írni, vagy megtanuljátok a szorzótáblát? Mindebben segítségetekre voltak az alsós tanítónénik. A felső tagozat szintén sok izgalmat hozott, hiszen minden tantárgyat más tanárnéni vagy tanárbácsi oktatott. 5. osztályban, magyarból egy évig én is tanítottalak titeket. Így közelebbről is megismerhettem az osztályt. Emlékszem rátok, mint kedves kis gyermekekre, akiknek a keze állandóan a levegőben volt, sokat jelentkeztetek.
A tanulás iránti elkötelezettségetek, lelkesedésetek az évek előre haladtával sajnos csökkent. De az összetartás annál inkább nőtt. Egy nagyon jókedélyű, vidám, vicces, segítőkész, szeretnivaló csapat formálódott belőletek, és hiszem, hogy életre szóló barátságok is születtek. Voltak, akik az évek során távoztak, és voltak olyanok is, akik új diákként kerültek hozzátok 6. vagy 8. osztályban. A helyzetük nem volt egyszerű, egy összeszokott közösségbe beilleszkedni nehéz dolog, de szívből remélem, hogy az új tanulók is megtalálták a helyüket az osztályban, az iskolán közösségében. És most elérkeztünk a mai naphoz, a ballagáshoz. Számotokra díszítették fel az alsóbb évfolyamosok az iskolát, az udvar, s titeket ünnepel most itt mindenki. Véget ért egy szakasz az életetekben, és kezdődik egy újabb. Búcsúztok egymástól, tanáraitoktól, az iskolától. Tudjuk, hogy nem könnyű ma útnak indulni, kíváncsiak is vagytok az új iskolára, az új osztálytársakra, ugyanakkor riaszt is az ismeretlen. Bízunk benne, hogy iskolánkban mindannyian megtöltöttétek tarisznyátokat olyan értékekkel, emlékekkel, amelyek majd segítik a következő lépéseiteket. Az itt megszerzett tudás, a közös élmények, a barátságok meghatározzák a további életeteket is. Ahhoz, hogy idáig eljutottatok, szüleitek féltő szeretetére, támogatására volt szükségetek. Kedves szülők! Búcsúzom most tőletek is, hiszen 8 év közös munkája most véget ért. Köszönöm támogatásotokat, mellyel segítettétek az osztály és az iskola rendezvényeinek színvonalas lebonyolítását. Hosszú út vezetett el ahhoz, hogy gyermeketek ma itt áll ünneplőben, és őt köszönti a rokonság. Róla szól ez a nap. Amikor megszülette, egy apró teremtmény életének folytonos részévé váltatok. Ekkor éreztétek át, hogy milyen is, amikor nem csak magatokért, de valaki másért is felelősséget kell vállalnotok. Felelősségetek pedig kiterjed arra is, mivel bocsátjátok majd útra ezeket az ifjakat a nagybetűs életben. A legnagyobb ajándék, amit adhattok gyermekeiteknek, az, hogy mellettük álltok, amikor szükségük van rátok. Fogjátok meg a kezüket, ha szükséges, de tudjátok elengedni is, amikor már arra megérettek. El kell fogadni, hogy a kisgyermekből kamasz fiatalok lettek, akik most nyitogatják a szárnyaikat, sokszor a határokat is feszegetve. Ne hasonlítsátok őket senkihez. Gyermeketek a világon egyedi, megismételhetetlen. Engedjétek saját álmait valóra váltani, tudjatok örülni ezeknek. Legyen türelmetek kivárni munkátok eredményét. Sokszor úgy gondoljátok, hiába való volt, de ez nem igaz, csak pillanatnyilag tűnik úgy. Ha egy fiatal az iskolapadban nem a legjobbak között teljesít, az még nem jelent semmit. A későbbi, felnőtt életében, a munkával teli mindennapokban ugyanúgy válhat szorgos felnőtté, becsületes és sikeres emberré. Kívánom nektek, hogy kísérjétek gyermekeitek életét még sokáig figyelemmel, és találjátok meg bennük legnagyobb örömötöket. Kedves ballagók! Mi pedagógusok a szülőkkel együtt tudjuk, milyen nehéz elengedni valakinek a kezét, és csak reménykedünk abban, hogy nem veszítitek el a helyes irányt ebben a mai veszélyekkel és csábításokkal teli világban. Fontos, hogy az életben vegyétek észre a jót, és tudjátok megkülönböztetni a rossztól. El kell szakadnotok az eddig megszokott gondtalanságtól, és sok feladatot ezután többnyire egyedül kell megoldanotok. Most elmentek innen, de ne feledjétek, hogy rendezvényeinkre, vagy akár csak egy jó beszélgetésre mindig szívesen várunk vissza benneteket. Petőfi Sándor szavaival búcsúzom. Az élet cél boldogság. De alig fáradni kell, hogy ezt a célt elérd. Úgy ingyen, ahhoz senki sem jut el. Ahhoz nagyon sok mindenféle kell. Iskolánk pedagógusai nevében kívánok nektek tovább tanulásotokhoz, céljaitok eléréséhez erőt, egészséget és sok sikert.
Kedves szüleink! Nem feledkezhetünk meg arról, mennyi áldozatot hoztak annak érdekében, hogy idáig eljuthassunk. Köszönjük, hogy fáradtságot nem ismerve egyengedték utunkat, mellettünk álltak a bajban, és velünk örültek eredményeinken. Szüleink könnyes szemmel figyelnek most bennünket, hasonló érzésekkel szívükben, mint amikor öt tamásos kisgyerekként kíváncsian, félve, mégis izgatottan léptük át az iskolának a küszöbét. Ma is épp olyan büszkeséggel néznek ránk, mint akkor. Megnőttünk, okosodtunk, szárnyainkat épp, hogy bontogatjuk még, hiszen nagy út vár még ránk, sok-sok küzdés, öröm, könny, esetleg csalódás, de valamit magunkkal viszünk az új útra, az ismeretlenbe innen. A mai nap a szüleinké is, akik most büszkén, elfogódottan nézek a zavart kamaszra, és a virágokon túl ők még mindig azt a botladozó, de büszkén feszítők is elsős látják, akik 8 éve pont ilyen érzékenyülten hagytak itt. Egyszerűnek tűnnek a köszönő szavak, mégis nehezen találni a legmegfelelőbbet. Szüleink őrzik első lépéseinket, formálódó szavainkat és a meséket, otthonunkban rejlik mindez. Abban a türelemben, szeretetben, mivel ők kísérnek bennünket. Szüleinknek mindig szemük fénye, öreg a kincse leszünk. Ők jelentik majd a honvágyat, a készítést a visszatérésre, a biztonságot és oltalmat bármiben. Tőlük kaptuk az életet, mert igyekszünk majd úgy élni, hogy büszkék lehessenek ránk. Álmomban az éjszaka aranykertben jártam. Aranykertben aranyfán aranyrigót láttam. Aranyrigó énekét a szívembe zártam. Ahány levél lengedez, a szélringett ágon, ahány halmacsepp ragyog, fűszálon virágon. Édesanyám, fejedre annyi áldás szálljon. Viharban és vízben megállni, lökken és gáncsoljon akár. Állj meg, ami volt vállam terre, neked adom már át, te add le. Így beszélő suttogó hangon, s felel rá a halántékomon. Nem ismer az élet megállást, add rám apám, add rám az állást. Arcod mi arcom dereg át, adok nekem gyönyörű példa. Nincs is más kívánságom vágyom, álljak úgy, mint a világban. S ne csak formád, de örököljem, ragyogjon iránynak előttem. Lelkedből az a fénylő csillag, az, amik becsületnek hívva. Drága szüleink, itt vagytok most is velünk a búcsú perceiben, mint oly sokszor életünkben, ha bánat vagy örömért. Igyekszünk szorgalmunkkal, becsületes életünkkel minden meghálálni, mit értünk tettetek. Kérünk benneteket, hogy ezután se hagyjatok magunkra, hiszen tanácsaitokra, szeretetekre most még inkább szükségünk lesz. Hálánk jeléül fogadjátok ezt a virágot. Köszönöm, hogy rám találtál.
búcsúzunk tőletek, és köszönjük, hogy feldíszítettétek nekünk, értünk a mai napra az iskola. Nagyon jó érzés volt látni a gondosan elkészített világjáró batyukat és virágokat. Jövőre ti örülhettek mindennek. Sok közös élmény köt össze bennünket, köszönjük nektek az együtt töltött vidám perceket. Szeretnék néha visszatérni hozzátok egy-egy baráti beszélgetésre. Kérjük, próbáljátok helytállni, szorgalmasan, kitartóan tanulni, és ne tegyetek a miénknél nagyobb diákcsinyeket. Őrizzétek meg iskolánk jó hírét, adjátok tovább hagyományunkat. Fogadjátok tőlünk búcsúzóval a következő néhány gondolatot. A kék madarat nem kell távoli országokba keresni. A kék madár mindig velünk van, ha szeretjük egymást, és örülünk az élet legkisebb ajándékének is. De a kék madár mindig repül, ha bántjuk egymást, vagy ha irítkedve figyeljük a másik örömét. Mert a kék madár maga a boldogság, és kalitkálja az emberi szív. Az életedet gyújtfordultat vesz, egy régi ajtó zárul belőtte. De ne félj, hiszen ez nem a vég, hanem egy kezdet, egy új, ismeretlen kör. Soha ne felejtsd el, hogy téged szeretnek, soha ne fordíts hátra az embereknek. Szeresd a szépet, keresd a jót, ha szükséged van rám, én mindig itt vagyok. Tudni akarod, hogy mit gondolok? Rendben, neked elmondhatom. Új diák. Új diákok, tanárok és új iskola. Sok minden változik, de te maradjon magad. Ha megfogadod a tanácsom, semmi baj nem ért a világon. De légy erős, kitartó és bátor, amilyenre szeretnéd, úgy formáld a világot. Kedves Balogó 8-osok! 8 évet töltöttetek el ebben az iskolában. Eljött az idő, hogy tovább lépjetek, más helyen próbáljátok szerencsét. Itt a búcsúnak az ideje. Búcsúztak a tanáraitoktól, a tantermet. Hiányozni fognak az iskola épületét betöltő vidám nevetések és a kakaófedelével Forma 1-esen mutimitálása. És biztos hiányozni fog nektek is az a sok-sok Mikulásnap és gyereknapi szórakozás, valamint a többi program, amit az iskola szervezett meg. De egy bizonyos idő elteltével hiányozni fognak a tanórák mellette és utánina is. 8 szép évet töltöttetek el ezen falak között. 6 évesen lettetek első osztályosok, és biztosan izgatottak voltatok, milyen lesz majd tanulni és belépni a nagybetűs életbe. Ez az a pillanat, amikor belegondoltok, hogy a tanáraitoknak mennyi mindent köszönhettek, és nem csak a tudást, amit átadtak, hanem a nevelésüket is. 5. osztályban már ismerős tanárok fogadtak titeket. Segítségükkel bővítettétek ismereteitek körét. Sokszor talán nem hittetek nekik, lehet, hogy sokszor haragudtatok rájuk, de majd egy év múlva már szeretettel gondoltok rájuk, mert rájöttök, ő csak a javatokat akarták. Mindent, amit tettek, értetek tettük. Keresd az életben mindig a szépet, ragadd meg azt, amit más észre sem vesz. S hidd el, ha sokszor durva is az élet, mindig találni benne kellemeset és szép. Sok szerencsét kívánok nektek a továbbiakhoz. Sziasztok! Ez az arc, ez a szempár, sok emléket feltár, sok-sok érzés, új álmok, mint a szíved sejtár. Mennyi összefort barátság, ugye nem is bárod már, hisz az a sors, mit vettől kaptál, értsd meg, az csak a tiéd, hát száj, mint a bőbár, fel is száll, repül. Tengeren szép tájakon keresztül, de neked is most szállod kell, hát repül. Csak higgy magadban, s meglátod, sikerül. Látod,
Csengő hangja a búcsúszóra szólít, indulni kell, de egy érzés visszatart. Még annyi mindent kellene tanulni, marasztalnak a már megszokott falak. Asztalunkon virág, ezernyi emlék. Az udvaron levélkönnyet hull a tölgy, s a megkoptatott lépcsőkön a gyermek, immáron, mint ifjú felnőtt, elköszön. Szólalni kéne, kedves jó tanáraink, mégis most felkészületlenek vagyunk. Megtanultunk mindent, amire vágytunk, búcsúzni, bukott diákként hallgatunk. Köszönjük a tudást, amelyet kaptunk, gondos kezetek már tovább nem vezet. Utolsó mosolyjal indulunk csendben, köszönjük a boldog diák éveket. Nem búcsúzunk végleg, néha-néha még bátorító szóra, ki elmegy, visszatér, visszavár az osztály, hű tanáraink, visszatérő vágyunk, régi álmaink. Másik útra lépsz, ismét változol. Az idő folyója egyre tovább sodor. A víz hűvös és még, de te ettől nem, soha se félj. Családod és barátaid biztos kézzel tartanak, nehogy bármikor a habok alatt maradj. Úszom majd a sodrással, és néha hárad szembe, de az az egy jusson eszedbe. Van eszed, szíved és két erős karod, amikkel magad mindig irányítod. S egyszer, hogy partot érsz, legyen az olyan, amit mindig remélsz. Egy kicsit meg kell állnunk, visszanézünk az évekre, és tudjuk, hogy lassan el kell válni. De most még fogjuk egymás kezét, szünetben együtt másoljuk a leckét. Emlékeket gyűjtünk, melyek szebbé tesznek majd pár estig. Mind különbözünk, de mégis olyan egyformán, bajtársak, barátok, igen azok lettünk az évek során. Matek órán társas bajkeverők, bajban pedig egymásban társat keresünk. Így lettünk mi egymásért egész jó csapat. A lelkünk egy része összetapadt, és a mélyén érezzük, hogy a jövőben mi megmaradunk együtt, egymásért egészen, nem kérve semmit, csak egy mosolyt cserébe. Ha elmész innen, és itt hagysz mindent, vigy magaddal egy csepp békességet, és e hely, melyet itt hagytál egykoron, szívedben változni sose fog. És ha majd egyszer ide visszatérsz, légy boldog, hogy egy ideig itt éltél, mert ez a hely valami olyat mint minket, melyet otthon álmodni nem voltál képes. Lehet ez jó, lehet ez rossz. Lehet valami, ami örömet, fájdalmat okozott. Lehet valami, amit utáltál, szerettél, vagy valami, amit már el is feledtél. De azokat, kiket szerettél, szerettek téged, ne feledd soha, hisz ők se felednek téged. Most már része vagy életünknek, legyenek ők is részei téged. S ha elmész innen, s itt hagysz mindent, vigy magad el a csepp békességet. Visszanézve az életet, az elmúlt sok is éveket, a sok-sok emlék rengeteg, előttem végig pereg. Sok minden van a listámon, amit még meg kell csinálnom, és a legelején ez áll, még el kell búcsúznom. Életünk filmje, amit játszottunk ez években, és minden egyes barátunk ide a premieren. Sok mindent éltünk át, és a lista hosszú lenne, de mindenki szerepet játszott majdnem mindenben. Sok kaland várt sok felem, és mindegyütt mentünk bele, gyakran segítve egymást, és csak néha egyszerve, és most már komoly képpel ülünk itt, búcsúztatva ezt a sulit, döbbentem figyelem, hogy közben mindenki. Visszanézd a képeket, az elmúlt sulis éveket, sok-sok ismerős.
Köszönöm szépen! Most is újjel
bárcsak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésen jelzés, mint csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt te föl. Én nem tömbölygő folyó, nagyon